to your beauty and your grace. I'm your apprentice, I'm so hungry for you, O Lord. And you are my salvation, dear, for now and evermore. When everything seems to be rotten in this world, and everything seems to be lost, while everybody turns around and disappears, I know you'll be with me right here. You are my princess of the dark, you're my princess of the night. I'm your servant, your retainer, you are the home and light. You are the princess of the dark, I will overcome the scum. Your palace got your kingdom come. Detector, I'm your sniper and your spy, and I'm your disciple and the key by your side. Oh, I'm your apprentice, I'm so hungry for your warmth, and if I ever have the choice, I'd die here in your arms. When everything seems to be rotten in this world, and everything seems to be lost, while everybody turns around and disappears, I know you'll be with me right here. You are my princess of the dark, you're my princess of the night. I'm your servant, your retainer, you are the home and light. You're the princess of the dark, I will overcome the scum. Your palace got your kingdom come. Princess of the dark, you're my princess of the night. I'm your servant, your retainer, you are the home and light. You're the princess of the dark, I will overcome the scum. Your palace got your kingdom. You're my princess of the dark, you're my princess of the night. I'm your servant, your retainer, you are the home and light. You're the princess of the dark, I will overcome the scum. Your palace got your kingdom come. Your palace got your kingdom come. Your palace got your kingdom come. Július 27-e van, reggel 6 óra 30 perc, viszonylag jól aludtunk, ilyen a helyzetkép az autóban. Hát este leszakadt az ég, és hát reggelre jó hideg lett, lehet olyan 4-5 fok pluszba. Úgyhogy azért viszonylag jó autónk. A bicikliket lekapcsoltuk az autóról, itt vannak kint, csak nem tudom mennyire lehet látni. Letakartuk ponyvával. Meg a cuccokat kivettük az autóból, hogy Erik a csomagtartóban tudjon aludni.
Erik, hogy aludtál? Jó. Nagyon jó aludtál? Komolyan? Na, jó aludt. Én is jó aludtam viszonylag. Úgyhogy indulunk majd neki a Szellának. Gardén hágónak, aztán majd a Szella hágónak. Ez lesz a mai program. Először elmegyünk, eszünk valamit, lejjebb vannak padok. Hát, amint látható, itt vannak ilyen lakóautók is. Nem tudom mennyire látni. Ők is itt aludtak fönt. És, ja, azt nem is mondtam, hogy hol vagyunk. A Campolonio hágó alatt vagyunk egy kicsivel. Úgyhogy, ja, itt éppen itt ment egy bicós. Azt már nem tudom megmutatni, mert már elment. Már neki indultak a hágónak, vannak ilyen fantasztikus emberek. A reggel ilyenkor elindulnak. Na, kajálás után indulunk majd. Most egy kis életképig. Itt fönt, ahol aludtunk. Itt aludtam. Kísérőink, Árpád és Zita, ők itt aludtak. Így. Sokan kérdezik, hogy hol alszotok, mit csináltok? Hát autóba alszunk. Meg hogy hol? A környezetét is megmutatom. Hát ilyen kis karaván. Vadcampingben. És ebben a környezetben. Ort lesz csoport. Szemben. Ez pedig a Szella tömbje. Hát, ilyen most. Harúfal itt vannak. Közben lefőtt a kávé. Főt közben a kávé, megnézzük Erik barátunkat, bemutatom Árpádot, ő a kísérőnk, ő jön mindig utánunk autóval, és ő tanított meg engem biciklizni is, annó még, és akkor úgy, hogy egy cseprőnyél volt beletéve örökhajtós biciklinek a ülésé mögé, és akkor elengedett egy nagy parton, lefelé azt mentem. Itt vannak a bringánk, és akkor megkopogunk. Szabad? Cső. Jó reggelt. Erik, milyen helyed volt? Nagyon jó. Milyen az idő? Hát, nem valami jó. Itt aludt Erik. Kicsi gyűrött arccal, de haza szeretettel fog kilépni ebből a lukból. Fő a Real Madrid. Az a lényeg. Nagyon jó, igen. Igaz? Hát, ja. Fiúgy legyen, az a lényegünk. Igen, ő egy híres kapusám. Igen. Igen, Casillas. Ma visszavonult. Így van. Karancs Berénybe védett. Igen. De meg volt hívva ő néha a Real Madridba is. Nyaranta. Kész a kávé. Oké, köszi. Egy kis kávézás reggelről. Ő pedig a Alpinak a para élettársa. Igen, egy kis körsnit, hogy a felhő húzódik a völgy felé. Az ott alul Korvára. Hát jó nagy eső volt az éjszaka. Sósorú volt, de viszont ott már távolabb.
már kicsit biztatóbbak a jelek, talán szakadozik a felhőzet. Kicsit följebbről Kolfoszkótól indulunk föl a Szellára. Elindultunk. Wir haben geknutscht in deinem Zimmer bis zum Ende dieses Sommers. Kribbeln in meinem Bauch und alles hat geflimmert. Kannte kein Liebeskummer. Zum Ende des Sommers. Das nicht gekannt, man, ich dachte, ich bin krank. Fühlt sich Liebe so an. Ich weiß noch ganz genau, auf deiner Hand stand meine Nummer. Wir haben geknutscht in deinem Zimmer. Von deinem Dad stehen, ohne Angst, und wir waren gerade 16. Meine Hand um dein Bauch und ich halt mich fest. Meine erste Zigarette war die letzte. Mit die Schule schwänzen war immer das Beste. Und mein Herz klopft so laut auf deinem Bett. Ich hab das nicht gekannt, Mann, ich dachte, ich bin krank. Fühlt sich Liebe so an. Sag, fühlt sich so die Liebe an, Baby, sag. Ich weiß noch ganz genau, auf deiner Hand stand meine Nummer. Wir haben geknutscht in deinem Zimmer bis zum Ende dieses Sommers. Kribbeln in meinem Bauch und alles hat geflimmert. Kannte kein Liebeskummer bis zum Ende.
Moszkói pihenőhelyet elhagytuk. Jövünk tovább. Elég nagy a forgalom. Thank you.
és maga a Szella tömbje, itt látható előttünk, egészen a gazirányba, és mindjárt megmutatom, hogy honnan jöttünk. És Lőrinc Markónak, és majd a 20 év múlva megnézik ezt a fölvételt. Arra biztatom őket, hogy csinálják meg ők is ugyanezt. Valgardina hágón, Jóv de Fri, vagy Grödner Jokon. Hát nem is tudom, hogy hogy férnénk bele mindketten. Tehát a Grödner Jokon vagyunk, 2230, ha jól emlékszem, de mindjárt megnézi Erik, hogy pontosan mennyi. Közben 2121. Na, úgyhogy így ez majd hitelesnek tűnik. Azért kemény volt. Kemény. Kemény. Vége is, meg a közepe. Nagyon kemény volt. Közben mutatok egy körsnittet. És itt mellettünk pedig a
Facebookon ugye látható. És maga a hágó az ott van. És a tábla pedig itt mögöttünk. Így. Következő bejelentkezésünk majd valahol a szella alatt lesz újra. És akkor itt van a szellatömb itt fölöttünk. Tényleg csak úgy lehetne jó felvételt csinálni, hogyha teljesen lemennénk oda a völgybe, és akkor onnan csinálnánk fényképet, mert annyira nagy ez a hegytömb, hogy egyszerűen Thank you.
passzó szella jobbra, arra fogunk fölfelé menni. Ebből az irányból jöttünk. Korvára felől. Szóval most majd megyünk a szella felé, arra. Jó, most majd leértünk a hidegből. Már le kéne vetni a jacket. Fölfelé nem lesz hideg van. Jó, majd indulunk is. Én is leveszem a jacket újra. Szellára. Most már egyedül. Erik előre ment. Kemény. Kemény.
ráfordítani a kamerát, mert rá van téve a kormányra, de mégis megpróbálom. Itt van. És lassan sok pihenővel följöttem. Fel. Németül is azt hiszem, de... térbe. Így talán jó lehet látni. Hát azért
Nincs az a nagy meleg, de olyan 25 fok környéke. Pont a legjobb. De viszont a napnak nagyon nagy ereje van. Egy kis reklám a Kellyznek. Ah, csak az is. Egy darab Kellyzt nem láttam. Szembe a hágó, nem sokára fölérünk. Még vagy 300 méter, és fönt vagyunk. Addig már is kapcsolom a kamerát. Hogy így rángatom a kormányt, de már egy kicsit fáradt az ember ilyenkor. Aj, de szép környezet.
Viszella. Fordítom a kamerát. Fú. És akkor itt vagyunk a hágón. Jauf de Szella! Második hágónk a mai nap. Gyerünk közelebb egy kicsit. És ez már Csimakoppi. Olaszország legmagasabb hágója, jó mondom? A Dolomitok legnagyobb hágója, bocsánat. Még csinálunk egy pár fotót. Veszünk maticát a biciklire, és irány Kanazei lefelé. Úgyhogy majd még fogunk jelentkezni. Azért nincs valami meleg. Fúj a szél. Csinálok egy-két fotót még, aztán veszünk egy mágnest, meg egy matricát a bringár, aztán húzunk lefelé. Föl kell öltözni lefelé? Hát nincs is nálam semmi, a kocsiban van. Nem. Azt mondták, megvárnak lejjebb, majd megállunk, szervezik a... Aha, nem baj. És akkor indulunk lefelé, Kanazei felé. Búcsút intünk a Szella pasztól, Szella hágótól. És indulunk lefelé. Reméljük, hogy jó útunk lesz.
Schlittet. Gyönyörű környezet. Gyönyörű környezet, kérem, nagyon szép. És még jó is az időnk. Karancslapújtő szabadságot. Adorján Zsolt. Ő hozzá szoktam hordani a biciklit. Javítása, karbantartása. Úgy, hogyha valaki arra jár, vagy arra kirándul, és lerobbanna a kerékpárja, akkor nyugodtan felkeresheti. Google térképen is rajta van a szervíz. Úgyhogy én meg most meg indulok tovább, Konzel felé. Legközelebbi bejelentkezések lesz majd.
your slave, and I'm so addicted to your beauty and your grace. I'm your apprentice, I'm so hungry for you, O Lord, and you are my salvation, dear, for now and evermore. When everything seems to be rotten in this world, and everything seems to be lost, while everybody turns around and disappears, I know you'll be with me right here. You are my princess of the dark, you're my princess of the night. I'm your slave and your retainer, you are the home and light. You are the princess of the dark, I will overcome the scum. Your palace got to kingdom come. Detector, I'm your sniper and your spy, and I'm your disciple and the key by your side. Oh, I'm your apprentice, I'm so hungry for your warmth, and if I ever have the choice, I'd die here in your arms. When everything seems to be rotten in this world, and everything seems to be lost, everybody turns around and disappears, I know you'll be with me right here. You are my princess of the dark, you're my princess of the night. I'm your servant, your retainer, you are the home and light. You're the princess of the dark, I will overcome the scum. Your palace got till kingdom come. Princess of the dark, you're my princess of the night. I'm your servant, your retainer, you are the home and light. You're the princess of the dark, I will overcome the scum. Your palace got till kingdom. You're my princess of the dark, you're my princess of the night. I'm your servant, your retainer, you are the home and light. Princess of the dark, I will overcome the scum. Your palace got till kingdom come. Your palace got till kingdom come. Your palace got till kingdom come. Here in my nether world, I live.
6-6 my dear. No way back, no way, I'll be lost before you came here. Here in my netherworld, I live here. Where all your manners disappear. Yeah, finally your future's so clear. Send to me all your voices of doom. Come on, sing to me. Legurultunk Kanazaibe. Hát szerintem a túránknak a végére értünk. Még van a hazafelé út, de még nem biztos, hogy nem veszük elő a biciklit. Hát nem tudom, megbeszélés dolga lesz, hogy mit csináljunk, hogy elmenjünk-e még egy bónuszprogramot megcsinálni, vagy megyünk haza, vagy esetleg még egy városnézés lesz Innsbruck, vagy a Timmelsjok felé megyünk, és tekerünk egy kicsit, majd meglátjuk. Úgyhogy majd még vacsorakor bejelentkezek, és majd kiderül, hogy mi lesz a későbbiekben. Sziasztok! Üres az út, társam, a csend. Nem, már nem tart senki sem. Ma már csak szép csendesen lépek ballagon, de még úton vagyok, te is láthatod. Még mindig csábít hivatály, mégint felém a napsugár. Pedig már megváltoztak rég a városok, de az emléke él, csak a szép emléke él. Mitől volt olyan szép nekem, csak én tudom. Látod, már megint indulok, egy helyben állni nem tudok. Pedig már egyre többször elfáradok, de még úton vagyok, te is láthatod. Tudom, nem várnak barátok, ismerős már nem találok. A régi utcákat sem találom én, mondják, lebontották rég. Látod, szép esik a kép, csak a dalom emlék.
fekszik rá, jól tudom. Virágot senki sem árul már, üresen